A 63. Zsoltár, Dávidé, amikor Júda pusztájában tartózkodott. Isten, én Istenem vagy Te, hozzád ébredek virradatkor. Téged szomjazott az én lelkem, utánad vágyódott a testem. A pusztai száraz és víztelen földön, így jelentem meg a Te szentélyedben, hogy lássam hatalmadat és dicsőségedet. Mert jobb a te irgalmasságod, mint az élet, az én ajkaim dicsérnek téged. Így áldalak téged életemben, és a te nevedben emelem föl a kezemet. Mint kövérséggel és hájjal teljék meg az én lelkem, és ujjongó ajakkal fog dicsérni a szám. Amikor megemlékezem rólad ágyamon, reggelenként elmélkedem rólad, mert segítőm lettél, és szárnyaid árnyékában fogok ujjongani. A lelkem te hozzád ragaszkodik, a te jobbod fölvett engem. Azok pedig romlásra keresték a lelkemet, alá mennek a föld mélyébe, a kard élére jutnak, a rókák osztály része lesznek. A király pedig örvendezni fog Istenben, dicsekedni fognak mind, akik reá esküsznek, mert elnémítatott a gonoszat beszélők szája. A 64. Zsoltár, Dávidé. Hallgasd meg, Isten, hangomat elmélkedésemben, az ellenség félelmétől őrizd meg a lelkemet. Oltalmazd meg engem a rossz akarók gyülekezetétől és a gonosztevők sokaságától. Akik megélesítették nyelvüket, mint a kardot, céloztak nyilaikkal, mérgező szavakkal, hogy lenyilazzák titkon az ártatlant, gyorsan lenyilazzák őt, és nem félnek. Megerősítették bűnös tervüket, megbeszélték, hogy tőröket rejtenek el. Mondták, ki fog látni minket? Kigondolták a gonoszságokat, végbe vitték a kigondolt terveket. Az ember bensője és az ő szíve mélységes örvény. És lenyilaszta őket Isten, gyorsan érte őket a csapás, és elgyengítette őket a nyelvükkel. Fejüket ingatják mind, akik majd látják őket, és félni fog minden ember. És hirdetni fogják Isten műveit, és meg fogják érteni az ő cselekedeteit. Örvend majd az igaz az Úrban, és reménykedik benne, és dicsekedni fognak mind az egyenes szívűek. A 65. Zsoltár, Dávidé. Téged illet a himnusz Isten a Sionon, és neked teljesítik a fogadalmat Jeruzsálemben. Aki hallod az imádságot, hozzád med minden test a gonoszság miatt. Jól lehet, erőt vettek rajtunk a rosszaságaink, te megkegyelmezel nekik. Boldog, akit kiválasztottál és fölvettél, a te csarnokaidban fog lakni. Betellünk majd a te házad javaival, a templomod szentségével. Csodálatos méltányossággal meghallgatsz minket, szabadulásunk Istene, a föld határainak és a távoli tengernek reménysége. Szilárdá teszed a hegyeket erőddel, felövezvén magadat hatalommal. Lecsöndesíted a tenger zúgását, hullámainak zúgását és a népek háborgását. És félni fognak, akik a földön laknak a jeleittől. A napkeletet és napnyugatot megörvendezteted. Meglátogattad a földet és megrészegítetted, sokszorosan meggazdagítottad. Isten folyója megtelt vizekkel, elkészítetted azok eledelét, így rendezted el a földet. Barázdáiba vizet vezetsz, és rögeit elsimítod, záporesőkkel meglágyítod azt, és megáldod a sarjadó vetést. Megkoronáztad az esztendőt jóságoddal, és lábad nyomában bőség fakad.
rétek virulnak a sivatagban, és ujjongásba öltöznek a dombok. Juhok borítják el a mezőket, a völgyek bővelkednek gabonával, kiáltozni fognak, mert himnuszt énekelnek. A 66. zsoltár. Ujjongj az Istennek egész föld, zsoltárt mondjatok neve dicsőségének, dicsőítsétek az ő dicséretét. Mondjátok Istennek, mi félelmetesek a te műveid, a te erőd sokasága miatt meghódolnak neked ellenségeid. Az egész föld imádjon téged, és zsoltározzon neked, zsoltárt mondjon a te nevednek. Jöjjetek és lássátok Isten műveit, félelmetes az emberek fiaira vonatkozó terveiben. A tengert száraz földé változtatja, és a folyóvizen száraz lábbal mennek át. Ott fogunk örvendezni ő benne. Aki uralkodik hatalmával örökké, az ő szemei letekintenek a nemzetekre. A lázadók ne dicsekedjenek önmagukban. Áldjátok nemzetek a mi Istenünket, és hallassátok dicséretének szavát. Aki lelkünket az életre adta, és nem tántorgásra adta a lábunkat. Mert próbára tettél minket, Isten, tűzzel vizsgáltál meg, ahogy megvizsgálják az ezüstöt. Belevittél minket a tőrbe, szorongatásokat raktál a hátunkra. Embereket ültettél a fejünkre, átmentünk tüzön és vizen, és kivezettél minket az enyhületre. Bemegyek majd a te házadba égő áldozatokkal, megadom neked a fogadalmaimat, melyeket kimondtak ajkaim, s mondott a szám a szorongatásomban. Kövér égő áldozatokat ajánlok föl neked kosok illat áldozatával. Fölajánlok neked tulkokat bakokkal együtt. Jöjjetek, halljátok, és elbeszélem mind, akik félitek az Istent, mi mindent tett az én lelkemnek. Számmal hozzá kiáltottam, és magasztaltam a nyelvemmel. Ha a szívemben gonoszságra tekintettem volna, nem hallgatott volna meg az Úr. Emiatt hallgatott meg Isten, figyelt az én könyörgésemnek szavára. Áldott az Isten, aki nem vetette meg az én könyörgésemet, és irgalmasságát nem vonta meg tőlem. A 13. fejezet. A bölcs fiú az atya fegyelme, aki pedig szemtelen, nem hallja meg, amikor dorgálják. Szájának gyümölcséből telik el jókkal az ember, a törvényszegők lelke pedig erőszak. Aki őrzi a száját, a saját lelkét őrzi, aki pedig óvatlan beszédű, annak romlása az. Akar a lusta, és nem birtokol, a dolgozók lelke pedig gyarapszik. Az igaz gyűlöli a hazug igét, a gonosz pedig megszégyenít és meggyaláz. Az igazságosság megőrzi az ártatlant az úton, a gonoszság pedig elgáncsolja a bűnöst. Van, akit gazdagnak tartanak, pedig nincs semmije, és van, aki mintha szegény lenne, pedig nagy gazdagságban van. A férfi lelkének váltsága az ő gazdagsága, aki pedig szegény, az nem visel feddést. Az igazak fénye megörvendeztet, a gonoszok mécsesét pedig kioltják. A gőgösök között csak veszekedések vannak, és az alázatosaknál a bölcsesség. A sietve szerzett vagyon megfogyatkozik, aki pedig kézzel gyűjt, az megsokasít. A késlekedő remény meggyötri a lelket, az élet fája a beteljesülő vágy.
Aki megveti az igét, ő maga kötelezi el magát. Aki pedig féli a parancsolatot, annak megfizetnek. A bölcs törvénye az élet fája, hogy kitérjen a halál kötelékei elől. A jó megértés kedvességet ad, a hitetlenek útján a mindent elnyelő mélység. Minden megfontolt tanáccsal cselekszik, aki pedig oktalan, ostobaságot nyit meg. A gonosz hírnök bajba kerül, a hűséges követ pedig gyógyulás. Ínség és szégyen annak, aki elhagyja a fegyelmet, aki pedig hallgat a dorgálóra, az megdicsőítetik. A vágy, ha beteljesül, gyönyörködteti a lelket. Az ostobáknak gyönyörködteti.